Sziasztok! Most megkérdezzük, hogy mire számíthatunk a következő, az előttünk álló 7 napban. Mi az, amit jó, hogyha tudunk, mi az, amire felhívnák a figyelmünket a lapok. Lássuk a citrin, az ametiszt és a tűzakhátot. Ezt a 3 csoportot megnézzük, hogy melyikre mi érkezik. Lássunk is hozzá. Kezdjük az első csoporttal. Hogy számukra mit mutatnak a lapok. Az első csoport. Na, mit kellene tudniuk a következő heti történésekről? Mi az, amire fölhívják a figyelmet? Mit lenne jó tudni? A korongok hetese, mint a kudarclapja. A császár, aztán a korongok ötöse gyötrelem, a császárnő, és a botok tízese az elnyomás lapja. Ez egy nagyon különleges üzenetnek tűnik a számomra, hiszen itt van a császár és a császárnő. A császár és a császárnő az általában az isteni párnak a jelölője. És ők így együtt jelennek meg, és közéjük beérkelődött a gyötrelem a korongok ötösével, tehát a veszteség, és olyan, mintha ez az isteni pár, ez jelenleg szét lenne választva, és elég sok nehézséggel kellene most nekik szembenézni. Ráadásul, ha megnézitek a képet, a császár és a császárnő, mindegyik egymást, tehát elfordítják egymástól a fejüket. Tulajdonképpen azt mutatják ezek a lapok, hogy ők mintha felhúzták volna az órukat, és azért sem nézek rá. Inkább a császár nézi a kudarcot, a császárnő nézi az elnyomást, szóval mindenki a maga életében nézni a nehézségeket, és közöttük meg ott a gyötrelem. Tehát lehet, hogy elfordítják a fejüket egymástól, lehet, hogy nem akarnak tudomást venni a másikról, de gyötrődnek mind a ketten, és egymás miatt gyötrődnek. Úgyhogy erre a 7 napra ez a kiinduló helyzet, és mint mondtam, elég speciálisnak tűnik, pont ettől, hogy ők egy ilyen páros. Ezt nagyon nem is tudom mondjuk munkára tehát nem tudom ezt munkára vagy más életterületre levetíteni, ezt csak inkább ilyen párkapcsolatiba tudom most értelmezni, és ott lehetséges az, hogy nem igazi isteni párról van szó, hanem csak egy egyszerű, normál párkapcsolatról, az még lehetséges, de ez a lényeg ott is, hogy még ha együtt is vannak, akkor is nem egy közös cél felé haladnak, hanem mindenki külön próbálja élni az életét, és azt próbálja bizonygatni a másiknak, hogy én is így is tudom, nekem így is megy. Ugyanakkor nem igaz, mert köztük ott van a gyötrődés. És akkor megkérdezem, hogy mit tudhatunk még meg erről a kudarc lapjáról, a korongok hetesével jelzett
kudarcról, ami felé a császár néz. Kijött rá a kelyhek 9-ese, mint boldogság, és kijött rá a kelyhek 8-asa, mint tunyaság. De nagyon-nagyon érdekes, nagyon beleillik ebbe a képbe. Tehát kudarcot vallott a császárnak az erőlködése, amivel ő a boldogságot kereste volna, és lehetséges, hogy azért vallott kudarcot, mert nem tette bele mindent. Itt a kelyhek 8-asa, itt a tunyaságot jelöli, és a tunyaság az azt jelenti, hogy hát hagyja valaki elúszni a lehetőséget, mert lusta felkelni, mondjuk csinálni valamit, vagy lusta megtenni valamit, és inkább mai szóval élve benn marad a komfortzónájában, és ezért elúszik a lehetőség, és kudarcot vall a boldogságra való törekvése a császárnak. Hát ő most errefelé néz, ez az, amin most gondolkodik, ez az, amit ő most lát maga előtt, a kudarcot, és remélhetőleg látja azt is, hogy mi vezetett ide, ehhez a kudarchoz. Akkor rákérdezünk, mi ez az elnyomás itt a császárnő, amire a császárnő néz, az elnyomásra kérnék. Itt kijött a botokötös, mint küzdelem, és a szerencselapja, ami egy másik 10-es számú lap, és a császárnő tulajdonképpen én most azt érzem itt erről, hogy a császárnő úgy éli meg az életét, hogy neki a szerencse most nem igazán kedvez. A botokötös, vagy a botok 10-esével és a botokötösével ő egy küzdelmes életszakaszt él meg, amiben nem érzi a szerencse támogatását, és ezzel van elfoglalva, hogy mi az, amit tehetne, hogy ezektől a küzdelmektől ő megszabaduljon. Ellentétben a császárral, aki a saját tunyaságának köszönheti a jelenlegi helyzetet, a császárnőnél a szerencse jött ki, és ez azt jelenti, hogy ő nem maga alakította ezt így, nem az ő nem cselekvésének az eredménye ez a szituáció, hanem sokkal inkább tényleg külső tényezők okozzák az ő jelenlegi helyzetét. És akkor rákérdezek a gyötrelemre, talán abból megtudhatjuk, hogy mi az, ami lesz ebben a következő egy hétben következő 7 napban, hogy hát ha megtudunk, hogy mi fog történni ezzel a párral a következő 7 napban. Kijött rá az akasztott és a botok 4-es, mint lezárás. Ugye már említettem, hogy ebben a pakliban az akasztott, az nem az az akasztott ember, aki saját magától le tudna mászni erről a felakasztottságról. Itt ebben a pakliban az akasztott az azt jelenti, hogy ő oda van szegezve, ő fel van akasztva, ki van szegezve, és meg sem tud moccanni, csak külső segítséggel tud bármit is tenni. És itt a lezárás követi, vagyis egy nagyon-nagyon jó hír ez azoknak, akik ebben érintettek,
hogy megtörténhet közöttük a következő 7 napos időszakban valamiféle lezárása a problémáknak, a megéléseknek, például azáltal, hogy a császár ráébred arra, hogy az ő tunyasága, az ő lustasága, az ő nem cselekvése okozta ezt a jelenlegi helyzetet. Vagy az is lehetséges, hogy a császárnőnél a szerencsekerék fordul egyet, és ezáltal lezáródhat ez a megakasztott állapot, amire nem volt hatásuk. Nem tudtak ők ebbe beleszólni, hogy ez megoldódjon, csak gyötrődtek egymás hiányától, és én ezt érzem ebből az egyhetes időszakból, hogy erre adódik lehetőség, akik ezt a csoportot választották, nekik ez a bíztató üzenet jön át ebből a lapból, és azt kívánom, hogy így történjen mindannyiótoknak, akik ebben érintettek, hogy jöjjön meg az a megakasztott állapotnak a lezárása, érkezzen meg végre az a felszabadító élmény, amire már olyan régóta vártok. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. És akkor lássuk, a második csoportot választók, hogy ők, mi az, amit ők, ami nekik érkezik, következő heti üzenetképpen a második csoportot választóknak milyen üzenet érkezik a következő egyhetes időszakra. Lássuk, hogy számukra milyen egyhetes üzenet érkezik. Hát csodaszép lapok jöttek ki, mert kijött a kelyhek 5-ös, az érmék 4-es, a botok 3-as, figyelitek, 5-4-3. Aztán kijött a kardok ásza és az érmék ásza. Ez a kelyhek 5-ös az egy gyászos, szenvedős állapot, amikor érzelmeinknek a sérülését próbáljuk feldolgozni. Azt nézzük, amin már nem tudunk változtatni, siratjuk azokat a dolgokat, ami idejét múlt, és nem akarunk tudomást venni a világ többi részéről, ahol ott várnának ránk a jó dolgok. Az érmék 4-esével azt erősíti, hogy nagyon ragaszkodunk bizonyos korábbi szemléletünkhöz, pont azt, ami bennünket ebben a gyászban tart. És a következő 3 lap viszont arra utal, hogy itt azért ebben az egy hétben célszerű lenne egy kicsit felemelni a fejünket onnan abból, hogy a múltbeli fájdalmainkat és sérelmeinket gyászolnánk, mert egy együttműködési lehetőség, egy nagyon pozitív lehetőség adódik, így a botok 3-asával, egy olyan lehetőség, amin mi már korábban gondolkodtunk, de így a gyász időszaka miatt, ez a ragaszkodunk a gyászunkhoz időszak miatt ezt a lehetőséget, ezt így jegeltük. Itt megtorpantunk, megálltuk, időnként ránéztünk, időnként úgy gondoltuk, hogy jó, megvan ez még, és bírja ez még továbbra is. De most azt mutatják a lapok, hogy ebben az egy hétben jön egy olyan lehetőség, ami így felrázhat bennünket,
felismerjük, hogy most jött el a pillanat. Most van az a pillanat, amikor ezt a tervünket nekiállhatunk megvalósítani. És két ász jött ki. Az egyik az, ami felismerjük, hogy most jött el a pillanat, a másik ász pedig azt mondja, hogy minden támogatást megkapsz, csak kezdj bele, kérlek. És én nekem most ez a 3 lap, ez ezt jelenti, hogy azt, amit már egy ideje dédelgetsz magadban, egy olyan tervet, amit nagyon szeretnél, annak a következő 1 hetes időszakban elérkezik az ideje, és kapsz hozzá lehetőségeket is. És ezek a lehetőségek nagyon gazdagítóak, és nagyon hosszú távra szólóak lesznek. De lássuk, hogy mit jelent itt a gyász. Megkérdezzük, hogy mi az, amit te ilyen nagyon gyászolsz. Kijött rá a kelyhek 7-es és a boltok ásza. Azt gondolom ezekből a lapokból, hogy volt egy olyan lehetőséged, vagy te úgy élted meg, hogy kaptál egy olyan lehetőséged, ami olyan nagyon szép volt, hogy már illuzórikusan szép. És megszűnt, vége lett, befejeződött, és pont attól, mert olyan szépnek láttad, ezért nem tudsz tőle megválni, ezért ilyen nagy a gyász. Ugyanakkor pedig nem akarsz tudomást venni arról, hogy ez csak egy illúzió volt. Tényleg voltak benne szép dolgok, tényleg olyan dolgokat mutatott meg neked, amit titkon vágytál rá egész életedben. De volt mellette egy csomó minden, ami nem volt igaz. Tehát a Kelyhek 7-es lapja az azért ilyen, mert van benne olyan kehely, ami valódi kehely. Van bent olyan, ami valódi értéket tartalmaz, de bizony van bent olyan kehely, és abból van a több, amiben álnokság van, amiben családság van, amiben olyan titkok vannak, amit jobb, ha nem derülnek ki, és ha te megúsztad, hogy nem derülted ki azok a titkok, és te csak azt az 1-2 szép dolgot láttad belőle, akkor most azt mondják a lapok, hogy tudd, hogy szerencsét volt, hogy csak azt a kevés dolgot láttad meg belőle, és a többit nem, mert azok nem szépek lettek volna, azok sokkal nagyobb fájdalmat okoztak volna, mint amit most gyászként megélsz. Úgyhogy ebből a Kelyhek 5-ösből nekem most ez jön, ez a gyászlapjára, hogy ezt jó lenne, ha megfontolnád. És akkor lássuk, mi lesz itt ez a kardok ásza. Milyen lehetősége érkezik neked? Mit fog ez megmozgatni benned? Lássuk. Mi az? A botok 9-es és a nap. Hát igen. Elképzelhető, hogy egy olyan lehetőség fog érkezni a számodra, amelyik valamilyen szinten már megmutatkozott korábban neked. De te nem akartál beleállni, talán pont emiatt a gyász miatt nem láttad meg benne a valódi értéket. De most úgy fog megmutatkozni, hogy valamilyen fény vetül rá újra, és ha most ezt hallgatod, ezt a kivetést, akkor valószínűleg pont ez a célja ennek, hogy te halld ezt, hogy rávetül újra egy korábbi ötletedre a fény, akkor tudd, hogy azért vetül rá, mert az lesz neked a jó.
félretetted, gyászoltál, rendben van, de tovább kell lépned. Mindegy, hogy miért gondolod azt, hogy neked gyászolni kell és várni kell. Itt azt mondják a lapok, hogy lépj tovább. Minden lehetőség, a legjobb lapok jönnek ki hozzá, hiszen a nap lapja világítja meg. Az érmékárszával és a kardokárszával indul ez a lehetőség. Amit te gyászolsz, az a botokárszával indult. A botokárszá az gyorsan jön, nagyon tüzes, nagyon szenvedélyes, nagyon érzéki, nagyon-nagyon magával ragadó tud lenni, de ahogy jött, az úgy el is illan, és mint az illúziók lapja mutatja, csak a gyász és a fájdalom marad utána. Viszont ha egy érmékárszá érkezik be az életedbe, az nem fog elillanni. A kardokárszával körültve pedig azt mondja, hogy tisztán fogsz látni, tisztán fogod megérteni az egészet, és nem csapod be magad vele, hanem a valódit fogod észrevenni, és nem illúziókat, nem hiú ábrándokba ringatod magad vele. Úgyhogy ha most itt vagy, akkor azt jelenti, hogy vedd fontolóra, mert ez egy nagyon szuper lehetőség lesz. Ahogy a reklámokban hallhatod, egy soha vissza nem térő alkalom, olyan akció, hogy hú. Szóval egy ilyen típusú lehetőség érkezik neked a következő egyhetes időszakban, vagy lehet, hogy egy kicsivel hosszabb időszakban, kinek hogyan valósul ez meg, de légy készen rá, hogy élj vele. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, köszönöm, ha megírod azt is, hogy ez téged hogyan érint, érinte téged egyáltalán, mi az, amit ebben az esetben mondjuk még szerettél volna hallani, amit mondjuk nem kérdeztem meg, bármit, ilyet meg tudsz írni, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok! Szuper, jó lapok voltak ezek, és akkor lássuk, hogy a harmadik csoportnak milyen lehetőség érkezik ebbe a következő egy hétben, mi érkezik a 3-as csoportot választóknak. A 3-as csoportot választók számára mi érkezik, lássuk. A következő 7 napban miről beszélnek nekünk a lapok. Lássuk. Kijött a korbács, a hírnök, a hold, a koporsó és a férfi főszemély. Akik ezt a csoportot választották, ők nincsenek kellemes helyzetben. Ők valószínűleg éppen egy nagy fájdalmat élnek meg, és abban reménykednek, hogy hamarosan történik végre valami, ami segít túllépni nekik ezen a fájdalmon, segít rájönni, hogy miért érzik magukat ennyire ebben a fájdalmas helyzetben, hogy kapnak valamilyen információt arról, hogy mi történik végül is. De az üzenete ezeknek a lapoknak, hogy amilyen hírt vársz, és amilyet fogsz kapni, az nem fogja megoldani
igazából a jelenlegi fájdalmadat, nem fogja feloldani benned a kétségbeesést, mert továbbra is megmaradnak olyan talányok, olyan titkok, amikre nem fogsz választ kapni. Viszont lehetséges néhányatoknál, hogy olyan híreket, olyan információkat kaptok, vagy egy kommunikáció során olyan dolgok tudomására, vagy olyan dolgok jutnak a tudomásotokra, amivel végre képesek lesztek ezt a fájdalmas időszakot lezárni, és ezt a szeretett férfit elengedni. És gyakran elmondom, hogy a szeretett férfi elengedése nem azt jelenti, amit nagyon sokan csinálnak, hogy tiltólistára teszem, és soha többé, mert ez nem azt jelenti. Az elengedés az azt jelenti, hogy megbocsátok neki, bármit is tett, megbocsátok magamnak, bármit is hittem vele kapcsolatosan, megbocsátok magamnak azért, mert értelmetlenül gyászoltam, értelmetlenül töltöttem el ilyen magamba roskadva az időt, és megbocsátok mindenkinek, akinek köze volt ahhoz, hogy én ebbe az állapotba jussak, és nem tilos szeretni tovább ezt a férfit. Ha tudod még, ha megbocsátás után is megmarad benned ez a szeretet, akkor nem tilos szeretni. Egy dolgot ne tegyél, hogyha megbocsátasz és el akarod engedni, akkor ne gondolj újra és újra a szép pillanatokra, illetve hogy csak a szép pillanatokat idézed fel, hanem ha már gondolsz rá, akkor gondolj tudatosan egy jó és egy kevés, vagy egy rossz pillanatra, ami volt. Mert a legtöbb esetben azért vannak rossz pillanatok is egy kapcsolatban, nem csak jók, de hajlamosak vagyunk, főleg a fájdalmas, gyászos időszakban csak a jó dolgokra gondolni, és itt viszont azt mondják a lapok, hogy a lezáráshoz, az elengedéshez az a legjobb módszer, hogyha tényleg mindent számba veszel, a jót is, a rosszat is, és elengeded. És megengeded az életnek, megengeded a teremtőnek, megengeded az univerzumnak, mindegy, hogy hiszel-e valakiben, vagy valamiben, megengeded nekik azt, hogy döntsék el, hogy neked ezzel a férfi főszemélyel van-e dolgod, vagy nem. Ha te most férfiként nézed, akkor a férfi főszemélyt cserélj kérlek olyan neműre, amilyenre te szeretnéd. Szóval, hogy az a lényeg benne, hogy engedd meg az életnek, hogy ő irányítsa a dolgokat, és ne te neked legyenek elvárásaid. És akkor megkérdezem ezt a hírnököt, kaphatunk egy információt róla, a hírnökről. Kijött rá a lóhere, a gyermek és a gyűrű. És ez egy szerencsés hírről, szerencsés kommunikációról fog beszélni, és most nekem arról, hogy például ez a szeretett személyed, ennek az új kapcsolatában ő elköteleződött úgy, ahogy veled nem. Ez most így jött, lehet, hogy fájni fog, sőt biztos, hogy fájni fog, de mégis egy szerencsés dolog azért, amit mondtam, hogy kirángat téged ebből a fájdalmas állapotból. Nem tudtad volna meg, és akkor lehet, hogy a hold itt ezt jelenti, mint titok,
hogy volt ott a háttérben még valami, amiről te nem tudtál, és, és ha tudtál volna, akkor talán nem így viselkedsz, és most ezt mutatják a lapok, hogy lehet, hogy ő neki van egy másik, vagy volt, és ez a kapcsolat az egy elköteleződős irányba haladt, ahova veled nem jutott el, és ezt így azt javasolja a kártya, hogy ne úgy vedd, hogy akkor te most gyűlöld és utáld, hogy tehette ezt veled, és igen, ezt amikor megkapod vagy megtudod, akkor legyen egy fél óra, fél nap, vagy egy nap is, amikor ezt kitombolod magadból, és add ki az érzéseket, és add ki a haragodat, a dühödet, és utána nézz szembe vele, hogy ahhoz te is kellettél, hogy elhidd, és vak legyél minden másra, mert elhittél valamit. És akkor utána, amikor belátod, hogy neked is szereped van, akkor képes leszel már elengedni, és azt mondani, hogy jó, akkor legyen úgy, ahogyan az élet hozta, és akkor ha ő neki ez a jó, akkor legyen neki jó, neked még jobb lesz, mert te felszabadulsz, és tiszta lélekkel szabadulsz fel, míg ő nem biztos, hogy tiszta lélekkel tudott ebbe a másik kapcsolatba például belelépni, de az az ő terhe, és nem a tiéd. De a koporsóra is kérnék szépen még információt, hogy mit jelent. Nagyon-nagyon összhangban van azzal, amit mondtam, mert a medvejött király és a fa, és ez azt jelenti, hogy lesz hozzá erőd, hogy végre stabilan, hosszú távú módon be tudjad fejezni ezt a fájdalmas időszakot, amit eddig átmentél, ezt a kapcsolatot, ezt le tud zárni, ezt tényleg úgy tud lezárni, hogy már ne bántson, hanem fel tud magadban dolgozni a fájdalmat, a tanulságokat. Ja, és igen, és ne felejtsd el megkérdezni, amikor így feldolgozod és elengeded, hogy mit kellett neked ebből megtanulni. Mert minden kapcsolat azért jön az életünkbe, hogy abból valamit meg kell tanuljunk. És ez lesz a leggyorsabb gyógyító dolog, hogyha ezt megkérdezed, hogy mit kellett ebből neked megtanulni, és engeded, hogy beérkezzenek hozzád a válaszok, és akkor így könnyű lesz, amit mondtam az elengedésnél az elején, hogy ha megtudod mondjuk egy ilyen hírt, akkor könnyű lesz negatív dologra gondolni, mert hát igen, ez egy becsapás. De ezt úgy kell érteni, hogy ne hozzon dühbe, ne legyél dühös, ne szídd, ne átkozd azt az egy napot, amikor megtudod, azt szánd erre, hogy az összes dühöd és összes negatív érzésedet szórt ki rá, és utána szabadulj fel, te szabadulj fel. Mert az a lényeg, hogy te jól akarod érezni magadat, és ha eddig szenvedtél, akkor most éppen ideje már, hogy jól érezd magad. Nos, a következő hétre a 3-as csoportot választóknak ez az üzenet jött. Én azt gondolom, hogy nagyon hasznos, hogy ez így megmutatkozott, hogy ti erre számítsatok, és elaludt a mécses is, úgyhogy én ebből arra következtetek, hogy sikerül ezt így lezárni, és nagyon jó lesz. Kívánom mindenkinek azt, hogy a lehető legjobban alakuljanak a dolgaitok. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, lájkolsz, feliratkozol, vagy csak megírod azt, hogy mit gondolsz, vagy te ezt hogyan élted meg, azt is örömmel olvasom. És még egyszer minden jót kívánok nektek, sziasztok!